Még... Szinte nekem ez így annyira nem. Szeretnék lenni amikor csak így lógatja el a Milyen nap? Ezt én már tanultam. Nagyon megnyugtatja. Kicsit állja már. Márta az ilyen konduktor betűintézetben, ahol megnézném. Szerintem sokat foglalkozott, így kivittük annak karácsonykor. Szegénynek meghalt a fia. Kukucs. Nem jön. Papaján és mivel törnöd át? Ott van abban az izébe a vatta. Ebben. Aha. Csoki. Bocsánat. Sténkök nincs csöndes. Ja. Mi üvölt rakjuk el. Nem is tud aludni, mert nem vámos. Igen, igen. Akkor kipattani kicsit az ember szem. Nem mennénk moziba, meg nekem is jó semmi különös. Most evett. Jól lakott, büfézett, kakil. Igen. Bizony. Keresi a cumbán. Igen. Itt van, igen, itt van. Nem. Na sok második hátom. Jó, csapalom. Átadom. Szia. Ki hívott? Annyit szerintem. Ilyen passzos, hogy Gyuri várt egyet. Jó. Ez a színváltós. Hol? Együtt. Basszus, itt a Cuminak az a védője. Mondták, hogy attól kapsz szájpenész, hogyha nincs rajta ez a védő. Ja, meg kell ütni. Hát kifőzni. Kifőztem. Tök jó. Hol vettél ilyet? Tudod, ez a Breeze. Én mindjárt váltogatja a színét. Látod? De jó. Tök jó. Ugye, jó? Breeze, iratgyertya? Aha. Ez miért villog már megint, apa? És hol lehet kapni? Biztos betettelek. Nem sárga, mindig sárgának látom. Jó, nagyon szép lett. Csak legyen is a tűnőnek ideje. Ezért jó az anyagtejet minél tovább. Ezt mondtam neki én is, hogy Igen, kell nem a szabad. távszerre mondom. Nem. Megszokja a gyerek, és úgy van vele, hogy akkor az könnyen jön, Igen. és akkor leszokik